Hát félre. Hoppá. Kutya őrmester itt neki. Na, melyik vagy jobban? 2 liter vagy 4 liter? 2 T. Vettél ott, hogy Bill Perrynek. Igen. Hát mondjuk lehet most hisztizni. De a 2 T az 2 T. Hát ezek csúszókat vele van. Ez az, elkapta. Hello! És egy 4 T is kiért a tetőre. Még egy 4 T, igen repű. Oda lett a tempó. Hoppá! Milyen erős az a 450, mi? Ja. A láncról. Emeli hoké honnan.